go. Never modern tuck in stereo. My headphone slot studio. I'm keeping it OG studio. You can't fool me though. You f***ing around with a real pro. I'm a cannibal. I'll eat you up for dinner. I'm a sicko. People compare us with zombies. We always ready for action. The beats banging around the world for your satisfaction. Don't ask questions. Hold your head until the beat drop. The new school is not about the beat rock. Make a crowd go. Let's go.
Sziasztok, üdvözlök mindenkit ismét itt sosra szeretettel. Anubis vagyok, köszi, hogy itt vagytok, köszi, hogy nézzétek a tartalmat, köszi, hogy bekövettek, és köszönet a feliratkozóknak, támogatóknak, mindenkinek boldog karácsonyt kívánok, jó étvágyat az ebédhez, mert épp ebédidő van, de én már 11-kor ebédeltem, és jó étvégét is. És akkor, ahogy tegnap is mondtam, hogy nekem eléggé bejön a Hogwarts Legacy, így úgy voltam el, hogy akkor így ebédtájban mondjuk úgy, hogy ezt folytatjuk. És délután, bár most már délután van, uzsonna után 16-15-kor meg megnézzünk majd egy játéknak a demóját. Ennyit állok egyenlően csak el róla. Szóval szerintem vágjunk is bele. Áldott békés karácsonyt mindenkinek, teljen mai nap jobban, mint a szokásos. Én csak ezt tudom mondani. Együnk, ígyunk, vígadjunk. Már most is. Na nézzük. És mindenkinek most el szeretném mondani, hogy itt mögöttem látható, akit esetleg zavar, hogy eszünk, iszunk, az ne nézzen ide. Most figyelmeztetek, spoiler veszély, mert ennéni fogok. Na, szóval vágjunk bele, fiúk, lányok, a játékba. Pontosabban folytassuk a játékot. Ennél mindenki jól van, mindenki jó menü van, lehet tippeket, ötleteket adni. Meg mindjárt leesik a fejemről. A kis bilingáló miatt. Na. Egy picikét játszottam ma vele, de tényleg csak addig, hogy csináltam egy fotót. De hogy láthatjátok is a... Na, kapd el. Nem kapod el? Hát ha nem, akkor nem. Hogy legyen egy jó kis háttérképünk. Mondjuk úgy. És akkor itt is lennénk, és akkor folytassuk a gémet. Először egy kicsit úgy voltam vele, hogy mindenképpen folytassuk a sztorit, és utána körbe akarok nézni, felfedezgetni a Roxfordba, meg valószínű, hogy lehet, hogy ha idő engedi, akkor még ki is menjünk a nagyvilágba, meg a sztori lehet, hogy ki is visz bennünket. Szóval kicsit felfedezni kívánok, de ezért a sztorit is vinni. Szóval itt is vagyunk, illetve annyi változás történt még, hogy én eggel a magas minőséggől átállítottam Epicre, vagy Ultra, vagy hogy hívja a játék. Mindjárt mondom nektek. Mondom. Hát ma is azt hittem, hogy átállítottam. De akkor most állítom át. Egyet, bár nem így kéne, hanem csak itt a nyílra. Úgy. Bédjuk ezt, higgyétek el. Mindjárt meg is nézzük, hogy hogy állunk. Fiola titka. Beszélj a professzorral. Meg van egy melléküldetésünk is, ugye? Ha emlékeztek, hogy meg kell vívnunk az elemellensége. Akivel tegnap ugye párbajoztunk, és ugye már 6-os szintek is vagyunk. És megnézzük azt. Nem azt akartam. Kicsit így hagyom, hogy jobb oldalt lehessen látni, hogy a 30-70 hogy bírja. 144 FPS-e van állítva. Egyenlő egész jó. Ultrán a maximális minőségben. És ugye itt a kis bugjunk, és ugye kaptunk a professzortól levelet, így volt vége ugye a tegnapi résznek. Mi hamarabb látogasson meg, felfedeztem valamit abban a fiolában, amit még Pringenstonban találtunk. Jó, már megyek is. Professzor! És akkor van ugye, amivel fel tudjuk fedni a felfedhetőt. Ugye itt az alaptámadásunk. Célozni is könnyebben tudunk. A Q a védőpaj is. Gold védőpaj is. Van a fény. Leviosa, ezzel tudunk dolgokat
fölkapni, mondjuk úgy, tudunk javítani, és ide tudjuk ugye vonzani a dolgokat. És 8 potim van, ahogy ott jobb oldalt láthatjátok. Azaz nem használtunk még potit. És ott van még valami kék is, ott az nem tudom mi akar lenni. Ahogy látjátok, energia, vagy mi akar? Szóval van 8 hírem. Meg még valami, amit én eddig nem is láttam ott jobb oldalt lent. Bár megmondom nektek, már nem emlékszem, hogy kell hírelni. De egyen nem is kellett. És ugye már de sok lettünk. Minden oké, igaz? Én úgy látom, hogy stream az megy, telefonon nézem. Kicsit fúsa külsőnk van. Tázzak egyet? Tudok tázni? Öntsél már nekem is hát. Megkívántam a teát. Kömbbe teát hoztam magamnak. Én már kömbbe tegnap megfőztem. De ezt ugye mondtam néktek. És a tegnapi live-ot én magam is visszanéztem, mert mondtam nektek, hogy most vagy a játékot nézem, vagy a szöveget, mert elég hosszúak ugye a szövegek. Szóval visszanéztem én is. Hogy miről is volt szó különben. És nem jó felé megyek, mert ugye ott a nyíl, hogy merre kell mennünk. Ja, itt jutunk ki, jó. Fel a lépcsőn. Revelio. Is vagyunk. Off on another adventure, are we? Ne nézzetek. Ezek így ez iszonyú jól néz ki. És akkor itt fel a lépcsőn, bocsi, megyek. Aha. Jaj, tényleg, itt nincs valami? Revelio. Ugye itt van ez a kis rádikó, de elméletileg én utána néztem, ezt szerintem úgy fogjuk csak kinyitni tudni, hogyha nem lát bennünket, azért is van rajta szem. Ami ez, majd ez a mágia kell. Kiábrándító bűbáj. Ha jól láttam a dolgokat. Ilyen tovább egyenesen. Itt nincs valami? Revelio. Nincs. Akkor menjünk tovább. Ó, igen! Adjatok nekem is egyet. Egy csöpűt. Bár van itthon, csak az nem tudok szállni. Hát meg mindjárt leesik, bocsi. Így meg sokat nem látok, bocsi. Na nézzük. Ilyen 100 FPS mindenképp tartja, hogy látjátok a 30-70, és szerintem ki is lövöm, mert ha 5 percig tartja, akkor utána is tartja. Ne zavarjon esetleg valaki ezt. Szétére tudunk ugye, nem jó felé megyek, dodge-olni. De minek dodge-oljunk, ha van védőpajsunk. Ha, jövök. Mindjárt jövök. Revelio. Most volt valami? Jól láttam. Valami chillingel. Mindjárt jövök. Szóval az egész kastélyt úgy így végig kell járjuk, hogy felfedezzünk mindent. Na, ja, azt már megtaláltuk. Akkor nem szóltam. Revelio. Mit használja? Szia János! Nem csuklatod? Kit? Jól néz ki.
Revelio. Itt ugye lesz valami... Én a helytérekben nagyon pocsék vagyok, ugye ezt mondtam nektek. Szóval például az ilyen ajtót nem hiszem, hogy bármikor ki fogom tudni nyitni. Ugye ki kell találjuk azt, hogy melyik állat illik oda. Bármikor meg lehet próbálni. Annyi kombináció nincs, igaz? Nem? Sok van? Sok opció? Jó, az így nem megy, hogy találgatsz. Pók, meg nem tudom én mi. Revelio. Jó, talán kicsit később. Majd találjuk, hogy ez hogy működik. Csak számolgatni ne kelljen, mert nagyon pocsik vagyok számolásban. Ó, itt is van egy hip-hop. Hoppont. Tiszteleg! Mindjárt megyek különbe a professzorhoz, nyugi. Csak körbe akarok nézni. A végtelen iskolában. Revelio. Hát ide. Azt hiszem a játék az ilyen 60 giga és szerintem... Hát most a nettől függ, a telepítés nem tart sem eddig. De leszenni ugye a nettől függ. Nekem leszettem szerintem így nem volt 10 perc. Különbe. Meg ha ugye magyar akarod játszani, akkor a magyaritások.hu-n van hozzá egy exe fájl. Kézi honosítás, amit én is telepítettem, de azt is 1 perc alatt lehet telepíteni. Szóval ez igazából ugye nettől függ. Milyen gyorsan tudod leszedni. Kis pénz. A pénz mindig jó. Oh! Hát én leszek a sötét mágus. Már elnézést. Ezt kapjuk csak az iszkőt. Jó, menjünk a professzorhoz. Majd később körbenézünk. Oh! Ön eddig is itt volt. Nem ilyen foglalkozik velünk. Jó, megyek a professzorhoz, elnézést. Túljöttem? Vagy a professzor közben úton van? Nem emlékszem, hogy voltam kint, de lehet. Mi? Tessék? Don't get too cocky simply because you had one victory over Sallow. He never backs down from a fight. Megmutatjuk neki. Protagon. Egy kicsit később. Revelio. Ne bízd el magad. Te se bízd el magad. Fölfelé? Szerintem professzor úton van. Nekem egy jó érzésem, mert szerintem ennyien nem mentem el, ezt. Add ide a söpüdet. Megvetted különben a játékot? Az alapjáték van meg, én nem vettem. Nem vettem el a deluxe-át, az alapot vettem meg.
Az is bőven elég. Jó, már mindjárt ott vagyunk. Revelio. Itt a budi. Itt voltam már tegnap. A budit felismerem. Oh. Oké. Hát nem túlzottan örült a professzor, hogy ugye neki kell rólunk gondoskodnia. Na, majd megkedvel. Ja, Napot, hogy tetszik lenni? Válkozás. Ó, visszajött. Ezek szerint tudom. Pillanatdoki, vagyis professzor, elnézést. A pénzt azt viszem. Na, beszéljük. Professor, I'm glad to see you. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow like the dragon collar. Goblin silver. Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls to... They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade with Rookwood. The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me. And he would have, had Sirona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. Ezt hogy érted? 2 óra míg leszeded a deluxe-át, és utána még akkor kell a magyarosítás? Speaking of the vault, do you think that Ranrock is working with any of the goblins at Gringotts? I do not. Gringotts goblins aren't typically the friendliest of beings, but they have a great deal of integrity. No, I dare say after what happened to that poor banker, the goblins at Gringotts are no followers of Ranrock. They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes, yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It leads to the library. A restricted section, to be precise, and a bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something. Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit, before we continue. But sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Hecat know to expect you. Ó, az jó! Akkor az viszont egy jó karácsonyi ajándék. Akkor jó játékot neked is. Biztos, hogy élvezni fogod. Vagy már kipróbáltad, vagy még csak most fogod? I don't think I can do this now. Best to come back.
Ezt nézem meg, bocsi. Ó, ezt is így gyűjtjük. Ah. Elhiszitek, hogy most fogjuk megkapni a láthatatlanság, vagyis nem megkapni, megtanulni? Utána mehet a párbaj. Mennyi minden lehet így gyűjteni, ugye, amit néztünk tegnap. Kihívások. Nem, jaj, hogy ezeket be kell szedjem. Gyűjts 15 mindentudó útmutató. Ja, hát eddig nem volt szó. Haló. És akkor ez itt van a gyűjteményekben? Nem gyűjtemények, bocsánat. Felszerelés? Elpillő hátasunk is lehet, ugye lehet majd állatkánk, illetve seprünk is. Későbbiekben. Should come back to this another time. Ja, már megyek. Messze van? Revelio. Ah, ez csak így... Ah! Az jó. Akkor jó étvágyat. Előre is. Azt tudod, hogy mi lesz a menü? Vagy meglepi? Bár ez mindjárt itt van. Én nem hiszem, hogy használni fogom a gyors utazás, mert olyan jól néz ki minden, basszus. Revelio. Mit nézel? Szép. Cica, bocsi. Cicázni kell. Meglepetés. Tiszteledj! Új, be akarok menni mindenhová, minden szobába. Bocsánat, jövök. Revelio. Ezt folyamatosan nyomogatni kell, csak nem tudom, hogy hol voltam, hol nem voltam. Egy messzi-messzi galaxisba, tudjátok. Valami chili van, akkor itt van valami. Amit még nem fedeztem eddig fel. Valami feladatot ad. Később. Jó napot, tanárnő! I believe we have some matters to discuss. Egyetértek, beszéljük meg. I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good.
Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. És ha én akarok valakinek ártani? Versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. Én már készen állok arra, hogy fölgyújtsak mindent. Find me once you've finished. Nyelj 2 menetet a Ó, nem mondod. Teljesíts egy varázskombináció gyakorló menetet. Oké. Akkor megyünk előbb megvívni. Seems crossed wands isn't as secret as it's believed to be. Hát, ha titkos, ha nem titkos. Val megyek. Fiát, ő is ad valami feladatot. Nem ő adja ezt a feladatot? Vagy valamelyik feladatot? Küldetések. Nem. Akkor ez egy másik mellékküldetés. Akkor... Hú, mennyi küldetés van már? Akkor térjünk vissza az előzőhöz. Bocsi a csukak. Mindenki teázik. Bocs, nekem is kell. Szerintem annyi időt nem is lehet felfedezni. Láttátok milyen nagy. És ez csak a kastély. Adjatok teát. Bocsi. Útközben megejtünk egy teát. Nem így mentem el az előbb. Csak úgy kérdem. Nyelj 2 menetet a párbaj klubban. Teljesíts egy varázskombináció gyakor... menetet. Oh. Én körbe-körbe mászkálok? Vagy most... Nem. Most megyek ki. Majd meglátjuk, hogy mennyi idő alatt teljesítjük, vagyis fedezzük fel. Ezt mindig elfelejtem. Itt nincs semmi. Már megyek. Ezt még nem tudom. Ja, várj, már tudj meg plán. Oh, not again. Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim, did you praxia mole? As long as for only 1 time per week, I can plunge the boy's lavatory, not for the meek. Please, Peeves, you'll make me late. He tried to stop me, did rancorous carp, sought to trap me, confine me inside of a jar. But he failed, as did his containment charms, so I took my revenge to wreak havoc and harm. Nem igen engedi. My privileges be handsome indeed. Velem próbáld meg. Még arra nem jöttem el, még első, hogy fogjuk ezt kinyitni, de szerintem ez is valami mágia fog kelleni. Ez lány WC? Oh! A kis pénz az mindig jó. Itt láttam valamit.
A mindentudó lapjai. Érdekesen. Ja, gondolom az is ugye egy mágia lesz. Mint a mozogna a növény, nem? Rebellion. De jól nézzel ki. Jó, de ezzel valamit csinálni is lehet, nem? Mit? Én nem sajnálom. Mindjárt megyek. Jó, menjünk. Meg kell vívni mindenkivel. Glad you could make it. Rebellion. Ezzel is majd lehet valamit csinálni, hogy látjátok. Bocsi. Biztos, hogy nem ezt. Lumos. Nem Lumos. Leviosa. Oh! Szóval ilyen is van, hogy nem adja ki alapból az infót, hanem valamilyen mágiával tudjuk csak előhozni. Azok a tepsik jó állnak ott. Ó, bocsánat, nem láttalak. Majd megvívunk később, jó? Ha vele kell beszéljünk. Rebellion. Ez a párbaj szóba. Biztos itt van valami felfedezhető dolog. Nem engedsz át? Amikor távolodok, akkor kezd kinyílni. Leviosa. Nem? Accio. Tudom én. Próba szerencse, nem? Protego. Majd rájövünk. Rebellion. Nincs valami felfedezhető dolog? Jó, beszéljünk. Can I help you? A legfiatalabb? Oh. Ez könnyű menet lesz. told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed ones. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. Ő a főnök itt. Első éves. I seem to have a knack for dueling. Then you've come to the right place. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? Van tagsági díj? Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? Szóval közösen is lehet. Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! Begin! Kezdjük! Hogy volt? We'll make you regret signing up. Te is! Bocsi! Töld meg a sárga pajzsbűvájt, olyan megzavaró varázslatok, mint például a lebegtető bűváj adja a Leviosa. Van védőpajzsuk.
A célpont rögzítése. Nem kell, én rögzítem magamnak. Használatával válthatsz. Jó. Stupido! Meg voltak kölök! Jöhet a csajszi! Ki bánja meg? Na mondjad! Na gyere, mutasd mit tudsz! Jó vagyok. Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Oh, na. I shall. In fact, the second duel is ready when you are. And as a fully initiated member, you now have access to the official Crossed Wands training dummy. Very good way to master spell combinations. Come and see me and I'll set it up. Again, congratulations on your first Crossed Wands victory. Köszi. Well fought. Hope to see you back here again. Hát gondolom. Első menet. Aha, nyer 2 menetet. Egy varázsló kombináció gyakorló menetet. Ah, Lukán bátrai társaságába. Én egyetértek vele. Na, hol az a csajszi? Ez eddig is itt volt? Ja, figyelj, hát nyernem kell 2 párbajt. Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? Hogy milyen kombinációk? That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Jó. Most... Jaj! Protego. Accio. Pillanat, 2. Excellent four. Köszi. Az melyik 2? A fasz! Nicely done. I'd say that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. Ah, kösz. Szóval a 2-es és a 4-es az a jelenleg olyan mágia, amit tudok párbajba használni. Jó, de még egyet... Aha! Az eltűnt, ahogy látjátok ott bal oldalt, és akkor még egyet nyernem kell. Jó, Hello, Lucan. Is the next round of Crossed Wands all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? Igen. I'm ready. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner? Sebastian. Yes, Sebastian. Then let's get to it. Lássuk. Ready to 2-es, get 4-es. thrashed? 2 csaj. Apologies in advance. Mi van? Mi az, hogy 3-2 ellen? Hát, nem baj, megoldjuk. Stupido! Levioso. Protego. Stupid one. Stupid one. There you go.
Nesze, bazd meg! Bocsi! Glad I didn't bet on that round. Bravo! I gave it my all. You did indeed. The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. The next round is for all the gobstones, so to speak. Hát akkor köszi, hogy itt voltál, János. További szép napot. Boldog karácsonyt és jó étvágyat. Majd később találkozunk. Addig is, szia. Hú. Jó volt. És ne felejtsd, én elég sok mindennel játszok. Szóval biztos, hogy nem hogy utolérsz, le is hagysz. Kemény 4% a sztori. Jaj. És köszi! Ja, akkor menjünk vissza professzorhoz, ahol megtanuljuk a tűzmágiát. Köszi! Te voltál, igaz? Szerinted emlékezni fogok, hol van a párbaj szoba? Jó, ha leesünk, akkor vízbe esünk, az egy jó dolog. Bár úszni nem tudok. To help me with my sad predicament. Egy új diák segítene? Mi volt tovább? Szerintem ilyen melléküldit ad. Nem figyeltem. Túl gyorsan beszélsz. Megjöttem. Mindjárt jövök. Mr. Brattleby was able to accommodate you and that you found success in your endeavors. Mondjuk, mindjárt jövök. Ó, zárva van. Hát akkor mondtam, hogy mindjárt jövök. Készen állok. Jöhet a tűz! I finished all of the tasks you gave me, Professor Hackett. Glad to hear it. Then you should be ready to learn Incendio. Should be, Professor? Yes. I'm sorry to say, I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Nem gyújtom fel az iskolát, nem gond. Concentrate. And keep your F-et kell nyomni. Pillanat, F meg space. Aj, hogy ez így el... Bazd meg. Ki kell cserélned valamire. A Lumos ugye az éjszakai világítás. A javítás, ez a kettő, ez nem igen kell jelenleg nekünk. Ezek kellnek a párbajhoz. Mit szerintem behúzom? Legyen 3-as.
Már megtörtént. Én már megcsináltam. Kell még beszélni? Nem, ennyi? Incendio. Jaj! Accio. Levioso. Incendio. Csak gyakorlok. Accio. Kimerült a pálcám? Ja, idő kell, hogy visszatöltsön. Aha. Haladjunk. Azonnal el fog tudni vajon? Tényleg, sötét részlegbe megyünk. Lumos. Szóval a Lumos az jó, hogy azt benn hagytam. Jó, már megtörtént. Kind soul, help me. Are you all right? Don't you know who I am? Zenobia Noak, the girl whom everyone at school hates for no reason. Everyone hates you. Why? Because Hogwarts is full of bullies and spoilsports. Leander Pruitt's one of the worst, that no-talent moon mind. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. Na jó hangzik. I haven't much interest in a game that sprays you with odors. Only if you lose, which I never do. Or at least, not often. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones and hidden them in very high places all over the school. Rather an overreaction on their part. I'll say. Anyway, I can't work out how to get them back on my own. I don't think I know the necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented fifth year to help me. Do you have any suggestions on how to get your gobstones down from their hiding spots? If I knew that, I'd get them myself. Whoever hid my gobstones that high got up there somehow. I'll see what I can do. I'd appreciate the help. If you do find all of my gobstones, do come and see me again. I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time. Mellé küldi. De hát benn van. Nem kezd eltűnni. Jaj, az az ősi mágia! X. Hát én teljesen elfelejtettem.
Ja, de nem ezt akarom csinálni. Bocsi. Engem zavar itt, fiúk, lányok, ez a kis írmány. Hiába húztam át, már játékot megőztem, ki és belépek, hogy ez eltűnjön. Úgy. Szóval van olyanunk, hogy ősi mágia. Valamelyes jobban, nem? Nem ez? Bocsi. Tudom, hogy nagy az iskola, de én ilyen játékban szerintem, ahol ennyi minden látnivaló van, én nem használnám, meg nem is használom, majd látjátok el a gyors utazást. Mindenhol van valami, amit lehet látni. Revelio. Ezt nem lehet üzülni. Leégetem. Ja, elnézést, nem ezt akartam leégetni. És persze egy olyan ajtót se találok, ami... Tudjátok, le van zárva. Revelio. Még nincs itt a professzor. Ez mindig úton van? Ah, there you are. Igen. Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Heckard. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? Fig, I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But Professor... We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. És akkor a Sebastiannal fogunk menni, gondol. A professzor 5 perce van, akkor nem kéne indulni. Csak úgy. Bár. Ó, hogy ezek élnek. Nem zavar. Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea. Itt is van kiadva valami fel... Ja, itt is van. Sebastian, there you are. I was hoping to see you.
I was in the Three Broomsticks after the troll attack and saw what happened with Rookwood and Harlow. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? Seems he's working with Ranrock, and Ranrock is after something I found at Gringotts. Ranrock? And when were you at Gringotts? Professor Fig and I ended up there after the dragon attack. It's quite the tale. Fig had this port key. A port key? To Gringotts? I'm not sure I follow. I barely follow myself, and I was there. Anyway, we ended up in an ancient vault where we found a map. That map leads to the restricted section. You can't be serious. Deadly serious. Professor Fig has insisted that I not tell a soul about any of this. I've probably said too much. Understood. Your secret's safe with me. Gondolom. Whatever it is. Thank you, Sebastian. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight, and tell no one. What will happen if we're caught in the restricted section? Detention, no doubt. But a word of caution or two will help. For one, avoid Peeves, the poltergeist. Aside from wanton destruction of property, he loves nothing more than telling on the likes of us. How concerned should I be about the librarian? Madam Scribner doesn't take kindly to clandestine activities taking place amongst her precious books. So do all that you can to avoid her. She and I have had our entanglements, but I can hold my own against her. You may not be so lucky. Thank you, Sebastian. I'll meet you later. Tudja valaki hol a könyvtár? Mert én nagyon nem. Ja, úgy már este van. Aha, hát gyorsan telik az idő. See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner, so don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The Disillusionment Charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light. Just as long as you most tanuljuk meg az álcázó bűbájt. I'll actually be able to turn invisible. Something like that. It's not as foolproof as a mind a köpeny, mind a filmekből. Expensive. And spells are free. Give it a try. Várjatok, F, ó, bazd meg. Akkor elméletileg így már ki fogjuk tudni nyitni a ládákat, amik ugye... Aha, jaja. A szemes ládáknak áll a világ. Nem hiszem, hogy jelenleg harcolnunk kell. Szerintem a... Későbbiekben szerintem a Lumoshoz kelleni fog nekem. Legyen ez most. Ó, de jó! Jó, kérdőjel. Éjszakai felügyelők.
Nem tudom, ők szerintetek mászkálnak? Aha, kérdőjelnél még el lehet tűnni. Kolléga, az nem tudom hol van. Ja, most jön. Hülye vagy, öcsém? Mondták már? Blast. The librarian's still here. Quick, behind the bookcase. Én már elbújtam. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. Wait, why do we need a key? Isn't there a spell for this? Alohomora. That's how I always used to get in. But the librarian twigged that I knew the spell and cast an anti-Alohomora charm on the lock. So now it's just this key. But don't worry. Okay. I'd get you in. Akkor mindenképp kell a Keep my kulcs. word. Trust me. Is someone there? Is that you, Peeves? Faszom, pont alá ment. Goodness gracious, what a mess! Jó. That wasn't so difficult after all. Now to find that book. Jó nagy lakatja van. Hoppá. Szálljuk vissza. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Ja, le kell mennünk. Alapvarázslatot. El kell csaljuk? Ó, de jó. Ghost, don't let her see you. Ez egy szellem, nem? Should be in the clear. No need for us to be skulking about. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up. Ravelli, why do you think you'll find a cure in the restricted section? Van itt minden. Shouldn't have nothing that can help Anne. No! We've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're on. Mert azt mondta, azt hiszem, hogy már nem kell a... Precisely. Ez a mágia. I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. Várjatok! Silent as a grave. Hagyjuk azt.
Szóval hogy nyitom? Vagy hogy cselezem ki, meg kinyitja a szemét? Látjátok? Lehet, hogy most nem lehet, mert ugye küldetésbe vagyunk. Secrets of the darkest arts. I'm impressed. Én maradok bujkába, az a biztos. Leviosa. 8-as szint, még egy kis HP. Revelio. Ó, ide viszont szerintem... Who have we here? Sebastian Solo and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty. You'll get caughty. Peeves, don't you... I'm going to tell. I'm going to tell. I'm going to tell. Francba. Oh, blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Wait, I don't want you getting into trouble for me. I have a way with the faculty when it comes to disciplinary matters. Besides, I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Now, where's that damned poltergeist got to? I know just the spell to repair this armor. Gondolom, ezt meg kell javítanunk. Várjátok? Repair. Igen, vagy így gondoltam én is. Revelio. Új, a lépcső. Ez áll a könyvtár. Lumos. Of course, traces of ancient magic. There must be more to this room. Jó sötét van itt. Revelio. Ó, mindjárt megyek. De semmit nem akarok itt hagyni. That's it. Jó, de nekünk oda lehet menni. Betesszük, mert ugye nem véletlenül tanultuk meg a mágiát. A védelmet. Nekem van egy olyan érzésem, hogy kelleni fog. Jó lenne látni is. Nincs valami... Lumos. Hát így aztán sokat élsz, hogy nem vagyok látható. Revelio. Azaz, nyisd ki! Ott a jó út! Where might this lead? Nem tudom, de szerintem be kell mennünk. Nekem egy olyan érzésem. Ez nem ide a könyvtár?
Ez végleges? Nekem azok nem tetszenek. Elmentem én, hogy nem tetszenek! Ősi mágia! Végtelen hatalom! Ja, ez közel megy. Van még? Jó, nem így kő. Okay. Jó, használom. Hogyne. Én nem ezt akartam. Lumos. Revelio. Ó, bazd meg! Stupefy. Leviosa. Tanulok. Hú, bazd meg! És ez hogy? Gyorsan is át kell ugranom. Most ez jutott eszembe. Revelio. This must be the way forward, but to where? Mit tudom én? Na várjatok. Meglövöm. Ide jön. Az ott eltűnik. Na bazd meg, itt is utás. Nearly there. Best keep my wits about me. Én is úgy érzem. Jó, a HP poti van bőven. Mennyi a max? Meg egy jó szemüveg. Na, itt már csípúj lesz. Nézzük meg, hogy mink van. Mert már találtunk jó pár dolgot, ugye. De nem ezt akartam megnézni. Nem is ezt. Felszerelés. Kis skin. Az ilyenkor rajtalan? Rajta gondolom. Wow, plusz 16 védelem! Elég hülyén néz ki, de mindegy. A 9-es szintnél lesz elérhető, aha. 350 HP van, haló. Wow, add ide. Kicsit keményebbek lettünk. Hülyén nézzünk ki, de lényegtelen. Hú, azok puskások? Jaj, akarom én ezt. Revelio. Célozni kéne.
Várjatok egy picikét. Nem ezt akartam! Várjatok! Kicsit össze vagyok keveredve a mágiával. Hú, bazd meg! Nem volt szó, hogy itt vagy? Nem kell mindig védőpajzs. Kicsit elnyomtam a dolgokat, előfordul. Béke? Béke? Béke van. Be akarok én ide menni. It is a book after all. Egy könyvet kell ennyire védeni, basszus. Ez úgy csak egy emlék. Segítünk mindenkinek. A 4 ős alapító. És szerintem ő látja őket. És ugye elméletileg az emberek nem látják őket, vagy csak nem... nincs bennük, tudjátok. Az X-faktor. Szóval akkor a kislány is lehet, hogy mágus lehet. You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach. Welcome. Professor Rookwood, Professor McCaw. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too, but we have never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But
Let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. Nem mondott semmit. Nem biztos jöttem. Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. There was nobody else. I came alone. Oh, Sebastian. What will your uncle say? Akkor már nincs gond, ki tudok menni? Teljesítsd a főküldetéseket. 260 TP. Vagy még bujkálnom kell. Revelio. Látok egy izét. Jó sok heal poti. De meg nem mondom nektek melyik a heal. Elfelejtettem, azt hiszem G betű? Ja, megyek. Menj vissza Fig professzorhoz. Már megyek is. Elmentem, még este van, nem? Hol tűnt mindenki? Vége az éjszakának? What are you up to now? Hogy minden helyzetben más mágia kezd így folyamatosan átpakolni a dolgokat. Megjöttem? Te jöttem, nem jöttem meg. Revelio. Bocsi, ez az ebéd meg a... tudjátok mi. Valami chillinggel, csak nem tudom mi. Na, még éjszaka van. Hoppá. How nice to see you, my young friend. Ő, még a tábla is beszél. Az ott mi? Revelio. Levioso. Nem? Na várjatok, hogy legyen? Egy lámpa nem kell, mondjuk azt. Nem? Levioso. Nem? Incendio. Azt szerintem be kéne gyújtanunk, nem? Az olyan, mintha valami tűz. Fákja lenne. Eddig például nem megy el a tüzem. Talán később, ha tüzesebb leszek.
Na nézzük. You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Kicsit csámcsogok. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. Okay. What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Akkor ő el fog menni. Itt különben semmi nincs. Na, egész éppen jön a pénzünk. Kapjuk a fizut. De. Szerintem akkor még lesz 1-2. De ez nem a mi skin? Vagy nem tudom. Kinézett módosítás. Minden eltehetünk skint.
Na ez már... Ez... De nem mindenne, bocsi. Na most hol voltam? Ja, ma a kinézet módosítása. Wow. Így valamelyest, ahogy látjátok, visszafogottabb kinézetünk is lehet. Hát én már azt mondom, hogy én magam is fölvenném, ahogy kinéz. Hát ez így állat. Oké. Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. Ó, kaptam egy levelet. Jövök, Nata! Milyen mágiáim vannak, várjatok. Mindjárt olvasom. Nem tudom megmozdulni. Az jó vagy az? Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. Oh! Oh! Ezért nem tudtam megmozdulni, mert még jött a posta. Ez itt a világtérkép. Ó, még egyáltalán nem voltam. Északi fordmocsát írtott rengeteg. Nem is kicsi ez a hely. Oké. Na, azt akartam megnézni, hogy van ez, megzavaró, ez felemel. Van ez mozgat, van a tűz, és van a láthatatlanság. Ezt meg kell nézzük mindenképpen. Lumos a fény az anyja nem kell, meg a javítás. Ez a még plusz 2 mágiánk. Ez majd valamikor máskor. Jó, és engem érdekelne, hogy az Istenben nyitom ki ezt az istenelteládát. Küldetések. Ó, és még tőle is kaptam levelet. Hú, kicsi csak ez a levél. Már bajnokság? Ez kicsit később, jó? Jaj, bocs, már megint ezt néztem, 5 akartam. Jó.
Ó, van itt meló bőven. És akkor én nem is fedeztem föl semmit. Küldetések. Ó, Isten! Ugye ezek a fő küldetések. Ezek a melléküldik, ez meg... Capitulatus. Az jó lenne. Először beszéljünk a Csajszival. 4-es szint ajánlott, 3-as szint ajánlott, itt meg semmi sincs. Itt, ezek meg olyan melléküldetések. 4-es szint. Jó, hát én mindjárt 9-es szintű vagyok. Menjünk világot látni. Először mentsünk, mert már nem, nagyon rég nem mentettem. Mentések. Jobb, ha 2 van. Már jártam úgy játékból, hogy egyet kitöröltem. Igen, felkapom. Megzavarom, megsütöm. Láthatatlanná válok, nem gyújtjuk fel a Oxfordot, nyugi. CT, dodge. Jó. 4-es láthatatlanság, X-ra szuper mágikus hatalom, és az Y-nal meg mindenkivel odabaszunk valamit, jó? Revelio. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Oh! Nem is volt szó, hogy itt van pénz. Azért ennyit nem sétálnék, ezt tegyük hozzá. Lehet, hogy kell ennyit sétálnunk, mert ott még nem voltunk. Jó, hát akkor sétálunk. Sétálni jó dolog. Ja, meg ugye a Q a védelem. Ja. Revelio. Cica? Ez is ad majd valami feladatot. Levioso. Levioso. Accio. Incendio. Én kihasználok mindent. Revelio. Nem akar valamilyen működni? Nem, akkor nem. Akkor később aktiváljuk. Revelio. Itt voltunk este. Ő is ad valami melléküldetést. There's something in there. I just know it. Ja, én is láttam már. Itt is van egy ugyanolyan. Hogy szedjük ezt le? Egyes szintű zár. Nem lehet lepörzsülni. Abekadabel, nyisd már ki. Vagy van olyan várjatok egy picit, van olyan mágia, amivel leszedem a lakatot? Az átváltoztatás... Az mozgatás... Hát ezért már nem mondanám annak.
Előbb-utóbb majd lesz valami. Revelio. Jó vagytok, fiúk? Van valami? Nem? Levioso. Nem? Accio. Incendio. Hát még a tűz az lehet. Revelio. Gyerekek. Ó, kijutottam. Hihetetlen. Ó, beszállhatok? Accio. Levioso. Nem? Csak megpróbáltam. Jó játékot. Nem vagyok én gonosz. Revelio. Annyira. Jézusom. Ott egy ajtó. Szedd a lábad, amíg nincs sepünk. Revelio. Ez kinyílik? Ha, van mögötte egy nagy láda. Levioso. Accio. Incendio. Akkor lehet majd valami robbangatós mágiával. Revelio. Ó, itt is van gyors utazás. Ha. Hello! A híd! A végső csatánál, amit felrobbantottak, hogy ne jöjjenek át. De igazából sok értelme nincs a hídnak, nem? Most a filmben visszagondolunk. Hát most... Itt, ott lejönnek, itt meg fölmennek. Most... Na mindegy. Revelio. Hagridhoz nem lehet csak úgy bemenni. Bár ő még nincs itt. Nem hiszem, hogy ezt kell baszogatni, igaz? Gondolom lesz valami kifejezetten ide mágia. Szerintem ami tűzzel fogjuk leszedni. Tippelek. Mindjárt találkozunk Kizéval is. Jó, menjünk az úton. Itt van egy egész pálya, basszus. Revelio. Wow. Hová? Jövök. Én összeszedek mindent. Ez a bagolyház? De majdnem el kell menni. Bocs. Elkalandoztam.
Amit fölbantanak, hogy a gonoszok ne menjenek át. De itt simán, ha tovább mennek, akkor... Na, az a torony az nem néz ki túl jól. Én azt mondom néktek. Revelio. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented. Szerintem én még itt nem voltam, nem? Jézus. Jézus. Revelio. Nem valami feladat. Pipi! Jó, hát a csirk az kicsit furcsán néz ki. Revelio. Ó, keltészta... Oké. Adj pénzt, meg minden mást is. Új, micsoda fények vannak itt. This could prove dangerous if I'm not careful. Nem gond, megoldjuk! Tűz megvan! Más támadó mágiám nincs, nem? Védőpajzs megvan. Gold védőpajzs. Ő nem fél. Ő is ad egy küldetést. Isten, még mindenki ad egy küldetést. Mindjárt, ezt hadd aktiválja. It is good to see you, my friend. A téged is. Hogy vagy? Hello, Natty. How are you? I hope you've recovered from our rather eventful trip to Hogsmeade. I am well, but I have been worried about you, my friend. Yeah. With Ranrock and Rookwood and Harlow after you? I'm all right at the moment. We did not speak about it at the time, but I am hoping now you might tell me why they were looking for you. They want something that Professor Fig and I found at Gringotts. When were you at Gringotts? Just before we came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. Is that the magic you used fighting the trolls in Hogsmeade? I think so. I'm still learning, but I can see traces of it, and I've cast magic I can't otherwise explain. I know that's a lot to absorb. It is. And I will have more questions. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us. To all of us. Which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll. And Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibili land. I am not going to sit by and watch them destroy my new home.
Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair. And the fact that they're working with Ranrock, well... All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right, but how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. I beg your pardon. How dare you threaten me? What's going on here? Az egy jó kérdés, mit történik ott? Segíts az idegennek. Jó, érdekes, hogy a Oxfordban ugye mindig a diákok veszélyes úton haladnak. Megyek. A bandita elintézzük. Szerintem itt valami... Itt valami lesz. I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be... Enough out of you. Leave her alone. Ez az, néni, adjuk neki! See you. It's your life hanging in the air. Nem így akartam, bocsi. Az mi? Oh, what's the light go out of your eyes? Kiszki, többi búbolyó. Még egyszer. Ja. Többféle ellenség is lesz. Hagyj oda, várjátok. Egyes felemel, kettes vazdusa, és mi hármas a tűz. I'm not going anywhere with you. Hubban meg, az nem volt, hogy én nyavatok. Csapd oda! A faszomba, hogy ez ilyen közel megy csak. Bocsi. What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts. Revelio. Néha belekeveredek a mágiákba. Össze-vissza nyomogatom néha. Are you all right? I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why two Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. You mentioned someone named Priya. Yes, my wife. She's the one who piqued my interest in Merlin, gave me a book when we were students at Hogwarts. Typical hard-working Hufflepuff, brilliant potioneer, has her own shop in Nocturne Alley. She's a travelling vendor. Here's what's going on in the Highlands before I do. You're a researcher? Nora Treadwell at your service. Historian and archaeologist specializing in Merlin's work and life. Merlin? Of the legend of King Arthur? The very same. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin.
I Meg kell keresni, mi? he created them as a Melyik küldi? diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of Én puzzles utálom a and rejtvényeket enigmas. Na, értitek. I'm not sure old vine-covered pillars are worth studying. Well, I think anything concerning Merlin is worth pursuing, and I shall have you know, no one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has its symbol in the center. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk chock full of Mallowsweet with me. It's just over there by my tent. Oh. És akkor ez az egyik ilyen... hozom. This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. I have the Mallowsweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the Mallowsweet on the swell, and we'll see what happens. Hol helyezzem? Ja, bocsánat. Eltévedtem. Ja, így. Oda. My word! Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about these pyres. Szerinted mit kell csinálni? Szerintem be kell gyújtani. De csak egy tipp. Incendio! Merlin's beard! The flames make the pyre sink. Mi süllyed? Van még? Merlin's beard! How beautiful! What a day! I can hardly believe it. I take it we can call that a success? We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require Mallowsweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. And do be careful out here. Now, I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. Mely egy melléküldetés? Nem, hogy így elhoppolnak. Itt hagyott egyet. Már besötétedett? Itt is van valami melléküldetés. De fogalmam sincs, hol vagyok. Hol vagyok? Jó, eljöttünk. Milyen ikon látok? Ja, aha. Revelio. Hoppále!
Hát még a vízbe is be kell, hogy jöjjünk. I never thought Ramrock's loyalists would go this far. Te is küldetést adsz már így is. Hát ez mi történt? Hát így is nézzetek, mennyi küldetésünk van. Kívások, küldetések. Nem sok. Többet egyel nem akarok összeszedni. Ez is már többbe kellett érni. Revelio. Te ki vagy? Hello, sir. What do you sell here? Hello, I'm Jalal Semi, and this is my potion shop. I can answer any questions you have about the town. Most mondta, hogy kicsoda. Any whispers going about the town? There's a thief on the loose by the name of Katrin Haggerty. She's an ashwinder. She's stealing everything that's not nailed down, and people have had enough. Katrin's hiding in a camp just southwest of town. What do you have for sale? What can I help you with today? Gombán nekem is van. Ez elméletek jó. Ó, van ilyen kalapom? Mikor találtam? Pillanat, pillanat. Hon a sapka? De hát ez mennyivel jobb, haló? Beleküljén néz ki, de mindjárt megoldjuk. Bár nem is, ez így jól áll a sapkával. Most zöldettem. Mi keményebbek lettünk. Revelio. Not sure how I'd fare in a little place like this. Kicsit gyűjtögetünk, jó? Ó, hogy az Isten! Nem szóltam. Csokolom! Bejöhettek? Na jó, most már így felső, és fogadjunk, hogy jobb, mint ami nekem van. Az hol van? Revelio. Levioso. Accio. Incendio. Meg kellett próbálnom. Fénylik. Ó, igen, ez volt a konyha. Lecsógatunk, aha. Hoppá. Már 12 HP poti. Revelio. Engedj be. Ez hol van? Jó, hogy ezt szét lehet így ütni. Én itt se vagyok. De még egy új sál is. Jó, menjünk haza, mert sötét van. Mert sötét van, akkor ugye haza kell mennünk. Bár a játék most nem mondja. I never thought Ramrock's loyalists would go this far. Oxford. Holami nagy lépcsőház. Viszlány. Adekál klub helyiség. Menjünk haza.
És akkor otthon megint átöltözünk. Mert fogadjunk, hogy már minden, amit most láttam, minden jobb. Csak ennél megvan a cuccunk. Mármint a szintünk hozzá. Igen. Egyen jobb védelmet ad. Megint találtam valamit. Isten. Aha. Tízes szinte. 58-as védelem. Hányas szintű vagyok? 9-es. Megyek! Menjünk tanulni, fontos. Már jövök is tanulni. Mint a pizsomában lennék, nem? Hát még este van, vagy reggel van? Nem látom az időt. Mert tényleg nem mutatja a játék az időt. Vagy legalábbis én még nem láttam, hogy hol mutatja. Lemegyünk. És mindjárt ott vagyok. This cannot possibly be as difficult as it seems. De mióta megvan ez a mágia, azóta nem találtam. Ó, itt még nem voltam. Egy olyan ládát sem, amit meg lehetne közelíteni a álcázó mágiával. Ha valami csili. Ott valami csili van. Jézus, itt se voltunk még. Nyisd ki! Ezek csak díszek? Levan, ez is lekatol. Revelio. Leviosa. Accio. Biztos lesz hozzá valami mágia. Incendio. Hoppá. Ez víz. Bocsi. Revelio. Gyűjtögető életmódot élünk. Hoppálé! Jaj! Emelgetett szamár. De ez se... De nem, ha túl közel megyek hozzá, nem csukja vissza a szemét. Jó a taktika, de mégse jó.
Meg fogom nézni, hogy ezt hogy kéne kinyitni, vagy aki tudja, az majd szóljon. Mert biztos, hogy ez a mágiával kell. Gyorsan? Nyitva volt a szeme. De oda mentem és ki tudtam nyitni. Akkor lényegtelen, hogy lát, ha nyitva az van a szeme, csak használják ezt a mágiát. Ó, gyerekek. Revelio. Ez itt csecse. Na menjünk a... Tudjátok hova. Előbb körbenézek. Akkor még aki esetleg azt tudja majd, hogy ezeket hogy lehet használni egyes szintű szám. Ezt nyugodtan majd írja le kommentbe. Revelio. Na nézzük. Reggel van. Kezdjünk. Good morning, Professor Garlic. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Hello! Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. Gondolom, mindenki. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no longer afraid of the egész jól néz ki, nem? Fiatal, kedves találmány. Filmben azt hiszem valami idős hölgy volt a tanár. Most Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Jaj, ezek akik kiabálnak. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! Nem ezt akartam mondani. I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Ez a tanárnő az ő koncentrációhoz. Planting dittany at our potting tables. You can all get started. I wonder if hippogriffs like knotgrass. Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you.
It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to balance my star thistle arrangement. Miffler's fancy or roses? Nagyon szépen néz ki, nem? Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. Okay. Ennyi? Rákattintok és benne van. Well done! Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora. The Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Okay. Hát ez így eléggé egyszerű, de nekem nincs túl bonyolítva. Form of beauty. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take us there, but your lead. Nice work in defense against the dark arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian. And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Oh. Well, thank you. I nearly put Sebastian in his place myself. I mean, I would have, if Hecate hadn't stopped me. Didn't she stop that? Here we are. Home of the Chinese chomping cabbage. Go on. Grab a few of those cabbages. Just mind your fingers. I almost lost a thumb once. Don't worry. Nurse Blaney put it back on. Trust me. You do not want to go through that. Itt is lehet gyakorolni. Levioso. Accio. Incendio. Ne azon gondolkozok, hogy vajon jó lenne, ha tényleg lenne ilyen, vagy kopogjuk le, tényleg ki tudja, hogy van. Én nem biztos, hogy elmennék ilyen növénytannal. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. Mivel támadjam meg? Hogy? Hoppá, bocsi. Look at that. They'll chomp on anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out.
did say... Mamma mia! Jaj, ezt tudom mi. Szóval tabban nyílik meg ez a lehetőség. Megtámadtam. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that'd have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but... Well, imagine that wasn't a dummy. I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. Hát ez érdekes volt. Tudok még tépni egyet-kettőt? Aha, elvihetjük az összeset, akkor én elviszem, mert... Rebellion. Már itt van. Miért? Ne, nem igaz. Nem elmutatja, de én most így jövök. Káposzta támadás. Jó, de most nekem talán nénivel kell beszéljek. Vele. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Hogyne, jövezi! Jó, akkor már van ilyen támadási lehetőség is, fiúk, lányok, hogy káposztázhatunk. 4 perc. Ennyi? Oké, és akkor most küldetések, igen, mink a küldetéseket. Bájital. Hát akkor menjünk a bájitalhoz. Kindness and concern are as necessary in the greenhouse as in the great hall. Menjetek, fiúk, lányok. Utat. Messze van? Hát nincs messze. I couldn't agree more. I've been sending owls to my mother, pleading with her to send my favorite nightshirt. She put a bow chuckle on Nem my hallgatózunk. To see a creature get put down like that. But trolls have no... Te mit csinálsz a pálcáddal? Utat, jövök. I'd like to do some window shopping in Hogwarts. Nem tovább. Revelio. És itt még nem voltunk, és akkor szerintem meg is vagyunk 10-es szintűek. 1 milliméter! Engedj ki! I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Levioso! Ott a 10-es szint! Még több kakaó! És akkor mi az, amit szereztünk különbe? Ez volt az. Add már ide. Most mehetünk.
És ad egy mellékküldetést. Isten, mennyi feladat van ebben a játékban. Megyek. Na, főzzünk egy valamit. Revelio. Some left in the military guarding the school after the incident in Hogsmeade. Professor Black would never allow that. It would make him look completely incompetent, which he is. There's Sharp's desk. I bet he knows more than he's letting on about the Goblin Rebellion. Jövök. Itt valahol el lehet menni. Kis pénz az mindig jó. Itt vagyok. Bocsi. Sokan látnivaló. Na nézzük. Mit főzzünk? Húsleves. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan-Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wigan-Weld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wigan-Weld potion of your own. Nekem van 12. You never know when you might need it. Please begin. Ennyi? Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Várjál. Please Nem be tudom, mit csináltam. meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. Egy csipet. Még? Főn abban nyak. Vámleveses kanál. No, bazd meg. Ja, aha, addig kell kevergetni, amíg... Aha, mutatja. Oké. I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more... Szerintem ezzel lesz a legtöbb melónk. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round. A 13 főzetem van, gyógyító. Gyűjts, hamu, valamit, megyek. My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin rebellion. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? Yes, but why does that matter to you? Brilliant! And it matters because you can be a part of something truly creative. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. Oh. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped.
I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. Szerintetek le lehet bukni a játékba? Hogyha én mást is elveszek? És kapok büntetést? Vagy fogadjam el, és utána majd segíteni fog nekünk a dolgokba. Mármint a diák, a Weasley. Ti mit tennétek? Szerzd magadnak! I don't know, Gareth. I don't want to get on Sharp's bad side. You won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Sharp won't even miss it. Nem tudom. Lebukunk. Very well. I'll bring you a Fwooper feather. Brilliant! Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. Basszus. Elbaszok, igaz? Az mi az Istennyel? Quartz szölme. Mi kell nekem? De ezt itt már voltam, hallom. Remember, precision is key when brewing potions. Here's the Fwooper feather you wanted. Brilliant! Thank you! This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Adurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Proficiency and potions are two things that cannot be rushed. Ó, basszus. Akkor van egy hely, ahol ugye növényeket tudunk termeszteni, itt meg főzeteket lehet főzőcskézni. Ó, Isten. Ezt kell megcsináljam. Közlési idő 26 másodperc, aha. Ilyet se főztem még. Semmit nem kell csinálni vele? And now we add the mallow sweet, and... That's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to... Ah! Get it! Oh! Dragon Dog! What happened? Well done, Gareth. Ez azért nem jött össze neki. Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. Tudtam én, hogy lebukunk. I brewed an Adurus potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. Tudom, de hát mondta, hogy segítsek. I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me.
I shall assume that you've learnt a lesson. Igen. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. És nem kapunk pont levonást. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. Hú. Kézadtam. Köszöntem. Küldetésnaptól megnyitása. Szóval itt már lehet főzöcskézni is. Tök jó. Használj Pio. És ez hova visz? Greetings, young Slytherin. Scrope knows about the old book you found for Professor Fink. Scrope can help you. And you can help Scrope. Get to the courtyard past the pendulum. If you don't know it, you'll see it easy enough. And don't tell anyone what you're up to. Especially Professor Black. Ki az a Black professzor? Azt sem tudom engem, hogy hívnak. Rájöttek. Ez ugye a fő sztori. Használj ellenségen. Téli kisikeresen az ellenséges támadásokat. Akkor igazából szerintem el kéne mennünk a párbajozni, nem? Ezt mondom nektek. Messze van? Ugh, my robes are going to reek from inspiration for the rest of term. I'd better keep an eye on hard places around the school for Zenobia's gobstones. Revelio. Várjátok, ott azt hiszem van gyors utazás, nem? Nem, hogy azt mondtam, nem fogom... Aha, hú, de messze vagyunk. Aha. Szóval minden megvan. Következőhöz. Future champion coming through. Hello, Lucan. Is the final round across wands ready? Big match today. It all comes down to this. The moment that we find out if your training and dedication is enough to win it all. Ready for a shot at glory? Well, nem, de mindegy. I certainly am. Brilliant. Are you dealing with a partner? Igen, mert nem fogok egyedül menni. Sebastiannak. Yes, Sebastian. Then let's get started. 1-es, 2-es megzavarás. 4-en! Hát menjetek, ha tudjátok hová. Hát most már ezt a pajzsot 10 évvel kell megtölni. Hú, de jó lesz.
Stupefy. Come on. Leviosa. Accio. Freezer. Stupefy. There goes my way. Stupefy. Húbba meg. Jó lenne egy valakivel így gezni. Ennyi HP-d van, anyám! Mi a tűz? Kifogyottam! Kicsit messze vagyok. Ő már földön van? Várjatok, hát tüzelnem kő. What a victory! You've won the tournament! I'm just pleased to have done as well as I did. And we're pleased to have such a gracious champion. Now, to the victor goes the prize! And so it is my great honor to present you with this simple yet elegant token of supreme dueling accomplishment. Thank you. It's been an honor. You earned it. You are a duelist to be reckoned with. Now that we've definitively crowned the tournament winner, I suppose I should get back to my schoolwork. Wonder how my herbology plants are doing. I haven't tended them in ages. Na, ez egy jó ötlet. Wow! Hát fiúk, lányok, ez jó volt, ismételten. Szóval többféle pajzs is van, amit van gyengébb és erősebb. Jó tudni. És akkor nézzük meg, hogy mit is kaptunk. Egy felsőt kaptam, nem? Nem. Köpen? Nem. Mit kaptam? Semmit? Hát pedig azt hittem, amit kaptam. Na mindegy. Viszont feladatok. Igen, a tüzet kéne használjuk. Tényleg kisikesen az ellenséges támadások elől. De szerintem az is megvolt, nem? Ezt szerintem majd csak később tudjuk, hogy haladunk a nagyvilágba és használjuk ugye a mágiát, mert minden mást, ugye ez majd teljesül. Addig ezt nem tudjuk igazából tovább csinálni. Hello, Lucan. I'd like to practice with the training dummy. Excellent idea. This time will be a bit more of a challenge. Ready? Hát mit lehet elmondani? That'd be brilliant. Wonderful. I'll set things up. Remember to come. Mondom, most is többféle mágiát kell majd használni. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Jaj, bocsánat. Accio. Incendio. Leviosa. Good one. Hát bár én nem tudom, hogy itt hova tettem be. Accio. Incendio. Megvan. Excellent fall. Accio. Incendio.
Kifogyottam! Kifogyott a pálcámból, kakajú. I'd hate to face you in a duel. Thanks, Lucan. You've been a great help. Oh, stop. Don't make me blush. Seriously, well done. Training dummies will think twice before challenging you again. Even though you won the tournament already, I'm glad to see you haven't stopped training. Stay sharp, my friend. Na, ez is jó ment. Tényleg, azt kell legjobban igazából ugye fejbe tenni, hogy mit hova tettél. Mi nem vagyunk kész, igaz? Ez szerintetek beleszámít a feladatokba? Beleszámít! Oh. Egyrészt nem tudom megcsinálni, ilyen köveket nem igen akarok gyűjtögetni. Azt aktiválom, de ezt legközebb csináljuk. Egy picit itt kicsit körbejárunk, mondjuk úgy. Ja, azt sem tudom, hol voltam eddig, meg hol nem voltam. Vagy ez az a baj, hogy már 15 óra lesz. Ezt hagyom, kinyomom. Eszköztárgyűjteni, kihívások, küldetések. Kinyomom, nem mutassa. És még egy kicsit itt körbenézünk. Revelio. Ezt olyan, hogy kell megint kinyitni. Becsukódik. Lehet, hogy lassítan? Becsukódik. Fogalmam sincs. Revelio. Ez pocsék abba, hogy látjátok. Érdekes, hogy itt mi nem voltam. Ez is szerintem majd valami mágia kell nekünk, hogy ezeket kinyissuk. Revelio. Off on another adventure, are we? You can't be beat, can you? Mi? Veletek harcoltam? Lost to a new student? I didn't see that coming. The best duelist won, I suppose. And found out we were sorted into the same house. Shame it's over. I was just getting started. Our poor mother doesn't know. Szerintem velük harcoltunk. Csak egy tipp. Revelio. Nem voltam én még itt? Nem tudom, hol vagyok. Azt éljük hozzá. Hol van egy jobb kesztyű? Jó életük van a festményeknek. Nem ezt akartam. Ez nem? Nem? Hát meg kellett próbálni. Itt is lesz valami. Milyen mágiával? Más mágiám viszont nincsen. Revelio. Incendio. Jó lenne mondjuk úgy hamarosan elérni a 11-es szintet. Várj, nem itt van. Aha. Jó lenne tudni, hogy hol vagyok. Elhiszitek?
Van ilyen öpködő lap, de azt nem tudom, nincs betéve az a mágia. Revelio. Ó, itt még nem voltam. Azok ott mit csinálnak? Na hagyjuk. Jó vagy? Revelio. Reading can be as magical as any spell. Why can't students see that? Nem tudom, hova vagyok. Eltévedtem. De legalább világot látunk. Iskolát látunk. Az a csónakház? Revelio. Hol a lépcső lefelé? Nem, az a csónakház. Ha? Nem tudom, mi akar lenni. De akkor nem itt megyünk például oda le. Jó. Szerintem megtaláltam a leutat a csónakházhoz. Ott még nézzünk körbe így, ha magyarosan, fiúk, lányok. Revelio. Mi lesz ott? Valami kincs biztos lesz, ami nincs. Mennyi lépcső? Pillanat, megyek. Küldetések nyom... Követhetők. Tudjuk. Hello? Mi ez a sok diák? Mindenki csónakázik, vagy mit csináltak itt? Revelio. Revelio. Kint van valami vajon? Fix? Incendio. Egy milliméter kell ahhoz, hogy a következő szín meg legyen. Ennyi? Ennyi van itt? Szépnek szép, de... Igen? Azért jöttem le. Hát el kell egy képet csinálni, bocsi. Csak valahogy be kéne álljak, hogy jobban látszódjanak a dolgok. Lehet valahogy kizumolni, vagy nem tudom én mit csinálni. Húszni vajon lehet? Így? Majd kicsit hülyén nézek ki, de mindegy, ez van. És akkor haza hopponálunk, nagy terem. És... milyen csónakház?
Enviadót. Haló. Hol van a... ami körletünk. Itt. Visszamegyek a chatbe, fiúk, lányok. Ennyi lett volna. Ismételten. A Hogwarts Legacy. Nem érek most uzsonnázni, úgy szólván. És akkor kb. Egy óra múlva megnézzünk egy új gémet, vagyis pontosabban egy új gémnek a demóját, mert majd valamikor később fog megjelenni. Szóval egyáltalán most hol vagyok? Itt. Lemegyek, az a biztos. Elmegyek a szállásomba. És ott mentek. Vagy jó, itt is. Szóval én köszönöm ismételten a figyelmet, Anubis voltam. Ha tetszett nektek a videó, nyomjatok egy lájkot, ha nem tettétek, meg kövessetek be. Mindenkinek mindent nagyon szépen köszönök. További szép napot, jó hétvégét. Hamarosan találkozunk. Addig is, sziasztok! Go.